1985-ben Bartók halálának 40. évfordulóján volt az első gondolat, hogy ezeket az átiratokat meg kéne csinálni. Teltek, múltak az évtizedek, kellett várni, amíg lejárnak a Bartók jogok. Na most még mielőtt lejártak volna, Gémesi Géza és Borsos Ágnes erőteljes késztetésére én nekiálltam, és szisztematikusan elkezdtem már akkor 3 különböző szinten írni a darabokat. A vonós kamarajátékban, Bartók életművében hiányzik mondjuk a 44 duó és a divertimento között az az átmenet, ahol az ő stílusát fokozatosan megtanulhatja egy vonós. Most a zeneiskolai oktatásban van egy alsó szint, a tücsökzenekar, azok körülbelül azt tudják eljátszani, ami a Bartók Mikrokozmosznak az első kötetének mondjuk az első 30 darabja. A középső szint, az mondjuk a vonós zenekar, a zeneiskolai vonós zenekar, az nagyjából az, ami a második, harmadik kötet, negyedik, ott azért már a Bartók se volt annyira szisztematikus, mint a legelején. Legalább 2 réteget megkülönböztethetünk. Az egyik a karakterdarab, a másik pedig a mondjuk így készségfejlesztő darab. Mind a kettő nagyon jó a zeneiskolai oktatásban, ahol aztán vagy a zeneiskolában, vagy a középfokon egy következő lépcső már a félprofesszionális, professzionális zenekarra történő átirat. Ami számomra is meglepetés volt, hogy a Bartók által leírt pedagógiai sorrend tökéletesen ráilleszthető a vonós metodikai sorrendre, de egészen odáig elmenően, hogy az első fekvés, aztán a második fekvés, ahogy mennek fölfelé, sőt, még az első kötetben az is megoldható volt nagyon könnyen, hogy a különböző balkész pozíciókra hogyan jönnek a hangok. Nagyon kevés sorrendi változtatással végül is ezeket a köteteket szinte ugyanabban a sorrendben végig lehetett vinni, mint ahogy Bartóknál van. Hát itt egy nagyon érdekes hiánypótlásról van szó, mert ugye a hangszereknek a pedagógiai irodalma az megvan a kezdetektől, és hogyha most a vonós is egy hangszernek vesszük, akkor itt viszont nincsenek meg azok a darabok a repertoárban, amikre azt lehetne mondani, hogy hát igen, itt el kell kezdeni, és akkor, hogyha ezeken keresztül megy az ember, akkor eljut majd, nem tudom, a késői Beethoven kvártettekig, mert lehet azt mondani, hogy mondjuk a Haydn vonósnések könnyebbek, de mégsem az a fajta lépcsőzetesség van, és itt pedig az a nagyszerű feladat, hogy olyan zenei és technikai, hangszertechnikai és kamarazenetechnikai kérdések kerülnek elő nagyon pici formában és egyszerűen, amik aztán az összes darabban, nem csak Bartók, hanem a vonós négyes repertoár összes darabjában fontos dolgokat tanítanak meg. Az pedig egy érdekes ellentmondás szinte, hogy a legnehezebb azokat a darabokat játszani a vonósnéssel, ebből a sorozatból, amik a legegyszerűbbek, vagy amik a legvékonyabb felrakásúak, csak 2 szólam, vagy akár oktávban 1 szólam, mert ez annyira kényes, intonációs, meg hangszín dolgokat hoz elő, ami hát tulajdonképpen nehezebb, mint azok a darabok, amik jobban hasonlítanak aztán akár Bartók, akár másnak a tényleg kvártettre írt darabjaira.
Elég széles réteg az, aki ezzel tud foglalkozni, vagy akinek hasznos, mert egyrészt az első kötetek darabjai tényleg arra is alkalmasak, hogy először találkozzon mondjuk egy zeneiskolás a kamarazenéléssel, összeülnek négyen, ugye nem is feltétlenül vonós négyes, hanem háromhegedű cselló felállásban is vannak ezek az átiratok elkészítve. Tehát, hogy ezeket kipróbálják, és egy olyan egyszerű, de minőségi zenével találkozzanak, amivel mondjuk egy zongorista rögtön az első órákon ezekkel a darabokkal találkozhat. Ugyanakkor tényleg a vonós négyes kötet, tehát a harmadik kötet darabjai azok a már létező, összeállt, együtt próbáló vonós négyeseknek is, pont amit említettem, ilyen technikai tanulmányok lehetnek, miközben előadási darabként is működhetnek, és hát ugye kiderült, hogy tulajdonképpen koncertre, akár egy kvártett műsorba el lehet helyezni. Én improvizációval kezdtem a Bartókot bevezetni a gyerekeknek, tehát minden kis darabban megnéztük, hogy mik a kompozíciós technikák, gyorsan feltérképeztük a művet, és akkor becsuktuk a kottát, és megpróbáltunk magunktól valami olyasmit játszani. És így mentünk lépésről lépésre egyik darabról a másikba. És amikor a hangszeres művész szembesül azzal, hogy egy ötletből mit lehet kihozni, mit tud egy társával, mert sokszor úgy improvizáltunk, hogy duóban mindig kiválasztottam két embert, és akkor akár tükörmozgás, akár imitáció, akár számtalan technika létezik. Mikor egy picit már úgy bajlódtunk vele, és úgy kijött valami, utána megnéztük, hogy és akkor Bartók mit csinált vele, akkor mindig olyan élvezet volt ő találkozni ezzel, hogy de jó dolgok jönnek ki ebből. Rengeteg népdalt énekeltünk, mindenki elénekelte a kedvenc népdalát, és a többieknek megtanította. De mégis számomra az volt fontosabb, hogy megnézzük, hogy miből lettek ezek a darabok, honnan származnak ezek a hangok, hogyan alakultak ki ezek a zenék, és akkor mire eljutottunk oda, hogy már koncertezünk vele, én azt gondolom, hogy ők ezeket szeretik. Tehát, hogy igazán a vérükké váltak ezek a muzsikák, és egyáltalán nem féltem a társaságot attól, hogy egy kontrasztokat, egy koncertót, egy divertimentót játszanak, vagy majd egy kék szakálúban, amikor beülnek az operaházba. Nem lesznek furcsák ezek a frázisok.